Fodrász és divattervező vagyok. Sztojka Marian, 35 éves, Kalocsáról érkeztem. Becenevem Pamparus, amit nagymamámtól kaptam még kiskoromba. Hát ez a név végül is azt tartalmazza, hogy mind amikor valakire azt mondják, hogy dáma vagy díva, de ezt régen az öregek használták, szóval most már nem igazán ismerik ezt a nevet, de rajtam maradt a mai napig, úgyhogy így vagyok ismertebb. Szakmám az fodrász, de jobban érdekel a divatvilága, és ez volt kiskoromban is az álmom, hogy divattervező legyek, vagy legalábbis ebbe az irányba tudjak elmenni, és megszűnt ez a varós szakma, ezáltal át kellett mennem egy másik szakra, így lettem fodrász. És én azt gondoltam, hogy itt vége, nem is lesz több lehetőségem, esélyem, de ez úgy valahogy hirtelen visszajött, belevágtam, aztán most úgy elindult valami a divat világába. Terveim azok vannak, elég sok. Jelenleg járunk bemutatókra, fellépésekre, kiállításokra, de én jobban szeretném most már, hogyha nagyobb fellépések, felkéréseink lennének. Terveim között szerepel még egy nagyobb szépségverseny, amit csináltunk eddig is, 13 éven keresztül. Mi kezdtük el legelőször ezt a cigány szépségversenyt az országba. Ugye ezt is már többen csinálták, szóval így van több dolog, amit tőlünk indult el, és így viszik azért tovább mások is. Kisebb rendezvényeken csináltuk meg, de én úgy gondoltam, hogy most már ideje lenne egy nagyobbat csinálni. Úgyhogy ez lenne a következő nagy tervem.